Battle of Trafalgar Street. A Trafalgar utcai csata. This is Pennine Radio News. Alan Nelson reporting from Trafalgar Street. Itt a Pennine Radio News, és Alan Nelson jelentkezik a Trafalgar utcából. Mr. Hardy, the Tadworth housing officer, has agreed to speak to us. Mr. Hardy, a Tadworth-i lakásügyi biztos beleegyezett, hogy beszéljen velünk. Now, Mr. Hardy, has the situation changed since last night? Nos, Mr. Hardy, a helyzet változott tegnap este óta? No, it hasn't. Nem, még nem. Mrs. Hamilton is still there and she's still refusing to talk to us. Mrs. Hamilton még mindig ott van, és még mindig nem hajlandó szóba állni velünk. Well, what are you going to do? És mit szándékoznak tenni? Mit fognak csinálni? It's a very difficult situation. Ez egy nagyon nehéz helyzet. We'd like her to come out peacefully. Szeretnénk őt onnan békésen kihozni. The police don't intend to prosecute her. A rendőrség nem hajlandó vádat emelni ellene. But she's a very stubborn lady. De ő egy nagyon makacs hölgy. Stubborn? Makacs? Yes, well, it is her home. Nos, hát ez az ő otthona. I agree. Egyetértek. And it's been her home for a long time. És nagyon régóta az otthona. I know. Tudom. But nobody else refused to move. De senki más nem utasította el azt, hogy elköltözzön. You see, a lot of people in this area are living in substandard accommodation. Tudja, nagyon sok ember ezen a környéken alacsony színvonalú lakásokban él. And we are going to build over 300 flats on this site. És azt tervezzük, hogy 300 lakást építünk ezen a helyszínen. Families are expecting to move into them next year. A családok arra számítanak, hogy jövőre beköltözhetnek. It's all being delayed because of one person. És ez az egész késik egyetlen személy miatt. But Mrs. Hamilton was born in that house. De Mrs. Hamilton abban a házban született. Of course. Persze, persze. But we have promised to give her a modern flat immediately. De már megígértük neki, hogy adunk neki egy modern lakást azonnal. A very nice flat. Egy nagyon szép lakást. Which is ideal for an elderly person living alone. Ami ideális egy idős személynek, aki egyedül él. So, what happens next? Akkor mi fog történni ezután? I don't know. Nem tudom. I really don't. Tényleg nem tudom. But we can't wait forever. De nem várhatunk örökké. The police will have to do something soon. It won't be easy. A rendőrségnek tennie kell valamit hamarosan, nem lesz egyszerű. She's got two very big dogs. Van 2 nagy kutyája. And they don't like strangers. És nem szeretik az idegeneket. We have also managed to arrange an interview with Mrs. Hamilton. Sikerült elintéznünk, hogy megszervezzünk egy interjút Mrs. Hamiltonnal is. She has decided to speak to us, but beleegyezett, eldöntötte, hogy beszél velünk. she has demanded to see me alone. De ragaszkodott hozzá, hogy egyedül lásson. Mrs. Hamilton. Mrs. Hamilton. Who are you? Ki maga? I'm Alan Nelson, Pennine Radio News. Alan Nelson vagyok, a Pennine Radio hírektől. Well, don't come any closer. Nos, ne jöjjön közelebb, I'll let the dogs out. vagy pedig kiengedem a kutyákat. Down, Caesar. Ül, Cézár. Sit, boy. Ül. I'm sure our listeners would like to hear your side of the story. Biztos vagyok benne, hogy a hallgatóink szeretnék meghallgatni a történetet az ön oldaláról is. There's not much to say. Nem tudok sok mindent mondani. I'm not moving. Nem költözök. I was born here. Itt születtem. I had my children here. Itt szültem a gyerekeimet. And I intend to die here. És itt szándékozok meghalni is. But the council really need to have this land. De az önkormányzatnak nagyon nagy szüksége lenne erre a földterületre. And they have arranged to provide a new flat for you. No.
és ők elintézték már, hogy tudjanak önnek adni egy új lakást. Oh, yes, I know. But Igen, tudom, I can't take my dogs with me. de nem vihetem magammal a kutyáimat, And I need to have company. és szükségem van társaságra. My dogs are all I've got. Nekem csak a kutyáim vannak. Down, boy. Ül, How long can you stay here? és mennyi ideig tud itt maradni? Oh, I've got plenty of food. Ó, van sok ennivalóm. The council have threatened to cut off the water and electricity. Az önkormányzat azzal fenyegetett, hogy elzárja a vizet és az elektromosságot, But I'll be all right. de jó leszek. Jól leszek, vagy el leszek. Well, thank you, Mrs. Hamilton, Köszönjük, Mrs. Hamilton, and good luck. és sok szerencsét. And you can tell the council from me, És megmondhatja az önkormányzatnak, azt üzenem nekik, I want another house where I can keep me dog. egy másik házat akarok, ahol tarthatom a kutyáimat, Not a little flat in a bloody high-rise block. nem pedig egy pici lakást egy átkozott emeletes háztömbben. Marriage Guidance Council. Házassági tanácsadás. Malcolm and Barbara Harris have been married for nearly 15 years. Malcolm és Barbara Harris már majdnem 15 éve házasok. They've got 2 children, 2 gyerekük van, Gary, aged 13, Gary, aki 13 éves, and Andrea, who's 11. és Andrea, aki 11. During the last couple of years, Malcolm and Barbara haven't been very happy. Az elmúlt pár évben Malcolm és Barbara nem voltak igazán boldogok. They argue all the time. Állandóan veszekednek, vagy vitatkoznak. Barbara's sister advised them to go to the Marriage Guidance Council. Barbara testvére ajánlotta nekik, hogy menjenek el házassági tanácsadásra. There is one in most British towns. Legalább egy ilyen van a legtöbb brit városban. It's an organization which allows people to talk with a third person about their problems. Ez egy olyan szervezet, ami lehetővé teszi az embereknek, hogy egy harmadik személlyel beszéljenek a problémáikról. This is their third visit, Ez a harmadik látogatásuk, and Mrs. Murray, the és Mrs. Murray, counsellor, a tanácsadó, always sees them. de mindig ő találkozik velük. Ah, come in, Barbara. Gyere be, Barbara. Take a seat. Foglalj helyet. Is your husband here? Itt van a férjed? Yes, he's waiting outside. Igen, odakint vár. He didn't want to come here this week, but, Nem akart jönni ezen a héten, de well, I persuaded him to come. most rábeszéltem, hogy jöjjön. I see. Értem. How have things been? És hogy mennek a dolgok? Oh, much the same. Nagyjából ugyanúgy. We still seem to have rows all the time. Úgy tűnik, hogy állandóan veszekszünk. What do you quarrel about? És miről veszekedtek? Vagy mind veszekedtek? What don't we quarrel about, you mean? Oh, Úgy érti, hogy mind nem veszekszünk. everything. Mindenen. You see, he's so inconsiderate. Ugye, ő annyira tapintatlan. Go on. Folytasd. Well, I'll give you an example. Mondok egy példát. You know, when the children started school, Tudja, amikor a gyerekek elkezdték az iskolát, I wanted to go back to work again too. akkor én is vissza akartam menni dolgozni. So I got a job. Úgyhogy szereztem munkát. Well, anyway, by the time I'd collected Gary and Andrea from school, Nos, amúgy meg mikor összeszedem a gyerekeket, Gerit és Andreát az iskolából, I only get home about half an hour before Malcolm. akkor csak fél órával Malcolm előtt érek haza. Yes. Igen? Well, when he gets home, Nos, amikor ő hazaér, he expects me to run around and get his tea. akkor elvárja, hogy körbeugráljam. He never does anything in the house. Sose csinál semmit se a házban. And last Friday, És múlt pénteken he invited 3 of his friends to come round for a drink. meghívta 3 barátját egy italra. He didn't tell me to expect them, and I... Nem mondta nekem, hogy
ezt várjam, vagy számítsak. I'd had a long and difficult day. És nekem meg egy nagyon hosszú, nehéz napom volt. I don't think that's right, do you? Szerintem ez így nem helyes, maga szerint. Barbara, I'm not here to pass judgment, Barbara, én nem azért vagyok itt, hogy ítélkezzek, vagy ítéletet hozzak. but I'm here to listen. Én azért vagyok itt, hogy hallgassak. Sorry. Sajnálom. And he's so untidy. És ő annyira rendetlen. He's worse than the kids. Rosszabb, mint a gyerekek. Always have to remind him to pick up his clothes. Mindig emlékeztetnem kell rá, hogy szedje össze a ruháit. He just throws them on the floor. Csak széthajgálja a padlóra. After all, I'm not his servant. Végülis nem vagyok a szolgája. I've got my own career. Megvan a saját karrierem. Actually, I think that's part of the trouble. Amúgy meg szerintem ez része a problémának. You see, I earn as much money as he does. Tudja, én ugyanannyit keresek, mint ő. Malcolm, I'm so glad you could come. Malcolm, na annyira örülök, hogy el tudtál jönni. Hello, Mrs. Murray. Well, I'll be honest. Hello, Mrs. Murray. Nos, őszinte leszek. Barbara had to force me to come, really. Igazából Barbara kényszerített rá, hogy jöjjek. Does it embarrass you to talk about your problems? A problémát jelent számodra, hogy vagy zavarbejtő számodra, hogy a problémáidról kell beszélni? Yes, it does. Igen. But I suppose we need to talk to somebody. De fölteszem, szükségünk van arra, hogy beszéljünk valakivel. Barbara feels that you, Barbara úgy érzi, hogy te, well, you resent her job. nos, hogy te rossz néven veszed, hogy neki munkája van. I don't know. Nem tudom. I would prefer her to stay at home, but De jobban szeretném, hogyha otthon maradna, she's very well qualified, and I de ő nagyon jó képzett, encouraged her to go back to work. és én bátorítottam, hogy menjen vissza dolgozni. Now the kids are at school, she needs an interest. Most ugye a gyerekek már iskolában vannak, szüksége van valami elfoglaltságra, And I suppose we need the money. és fölteszem, szükségünk van a pénzre. How do you share the housework? Hogyan osztozkodtok a házi munkán? I try to help. Próbálok segíteni, I always help her to wash up. mindig segítek neki mosogatni, And I help Gary and Amsia to do their homework és segítek Gerinek, meg Andreának megcsinálni a háziukat, while she does the dinner. amíg ő megcsinálja a vacsorát. But she doesn't think that's enough. De ő úgy gondolja, hogy ez nem elég. What do you think? Maga mit gondol? I'm not here to give an opinion, Malcolm. Nem azért vagyok itt, hogy a véleményemet mondjam, Malcolm. I think we're both too tired, that's all. Szerintem mindketten túlfáradtak vagyunk, ez minden. In the evenings, we're both too tired to talk. Esténként mind a ketten túlfáradtak vagyunk ahhoz, hogy beszélgessünk. And Barbara, she never allows me to suggest anything about the house or about the kids. És Barbara, ő sose hagyja nekem, hogy bármit javasoljak a házzal vagy a gyerekekkel kapcsolatban. We always have the same arguments. Mindig ugyanazokon a dolgokon vitatkozunk. She's got her own opinions and that's it. Neki megvan a saját véleménye, és akkor ez ennyi. Last night we had another row. Tegnap este is volt megint egy vitánk. She's forbidden the kids to ride their bikes to school. Megtiltotta a gyerekeknek, hogy a bicikliükkel menjenek az iskolába. Why? Miért? He thinks they're too young to ride in the traffic. Ő úgy gondolja, hogy túl fiatalok ahhoz, hogy biciklizzenek a forgalomban, But I think they should. de szerintem viszont kellene nekik, She always complains about collecting them from school. és állandóan panaszkodik amiatt, hogy neki kell elmennie értük az iskolába, vagy elhoznia őket az iskolából. But you can't wrap children in cotton wool, can you? De hát nem lehet a gyerekeket vattába csomagolni, nem de?